Szia! Örülök, hogy itt vagy. Ez a Mesecsend. Egy tér azoknak a nőknek, akik szeretnének néha megállni, befelé figyelni és újra kapcsolódni önmagukhoz. Én Krupa Dorottya vagyok, és örülök, hogy velem tartasz. Majd, ha több időm lesz. Majd, ha a gyerekek felnőnek. Majd, ha a munkában kevesebb lesz a hajtás. Majd, ha. Mintha az örömnek és a könnyedségnek mindig lenne valamilyen feltétele. Valami, amit még előbb teljesítenünk kell. És érdekes módon az önismereti utunk is könnyen válhat egy újabb majdhává. Majd, ha elég jól leszek. Majd, ha már nem leszek ennyire szorongó. Majd, ha megtanultam kiállni önmagamért. Talán ismered azt az érzést, amikor egyszer csak felfedezel egy problémát magadban, vagy az életedben, és akkor elindul valami. A folyamatos gondolatfolyam, a kattogás, a keresés, a megértés. És egyszer csak ott találod magad a változás sűrű sötét erdejében. A mesékben a hős sokszor csak úgy belecsöppen ebbe a különös világba. Egy olyan térbe, ahol nem úgy működnek a dolgok, ahogy eddig ő ezt megszokta. Mások a látási úszonyok, furcsa lényekkel találkozik, bajba jutott állatokkal, és olykor félelmetes boszorkákkal is. Mintha maga az idő is másként telne ebben a térben. A sűrű sötét erdő egy átmeneti tér, amikor már nem működik az, ami eddig volt, de még nem látszik teljesen tisztán az új sem. És talán ismerős neked is ez a belső lelki tér. Könnyű elveszni benne. Azt tapasztalom, hogy ebben a bizonytalan átrendeződésben hajlamosak vagyunk azt hinni, hogy csak akkor érezhetjük magunkat igazán jól, ha minden nehézséget megoldottunk. De mi van, ha ez nem egészen így van? Mi van, ha a könnyedség és az öröm nem a gyógyulás és a változás jutalma? Mi van, ha éppen ezek a gyógyulás részei? Érdekes, hogy a mesék hősei sem rohannak végig ezen az erdőn. Sokszor éppen történik velük valami fontos, akkor, amikor megállnak egy forrásnál, vagy amikor segítenek egy bajba jutott állatnak, vagy akár éppen akkor, amikor leülnek megpihenni egy fatövébe. Nem gondolom feltétlen, hogy ezek a pillanatok ragadják meg a figyelmünket, pedig ezek is legalább olyan fontos, apró mozzanatok a tovább lépéshez. És talán itt érdemes megállni egy pillanatra. Mert amikor könnyedségről beszélek, nem arra gondolok, hogy most akkor minden nehézségünk csak úgy eltűnik, vagy lehasítjuk magunkról, mintha ott sem lenne, hanem inkább arra gondolok, hogy a nehézségek mellett is maradhat bennünk valami élő, kíváncsi és kapcsolódásra képes részünk. Bármennyire is úgy érezzük néha napján, igazából nem vagyunk azonosak a problémáinkkal, és nem vagyunk azonosak sem a félelmeinkkel, sem a nehéz érzéseinkkel, vagy azokkal a történetekkel sem, amik újra és újra felbukkannak ebben a belső sűrű sötét erdőben. Azt hiszem, hogy olykor nem még több erőre, vagy még több megértésre van szükségünk, hanem arra, hogy egyszerűen csak újra kapcsolatba kerüljünk azzal a részünkkel, ami még mindig élő, még mindig kíváncsi és kapcsolódni képes. És úgy vélem, hogy ez nem csupán egy lehetőség az önismereti utunkon, hanem egy nagyon fontos kapaszkodó. Eszembe jut egy jelenség erről, amit valószínűleg te is ismersz. Vannak azok a pillanatok, amikor egészen váratlanul kitágul bennünk valami. Például, amikor teljesen betölt egy szép naplemente látványa. Amikor beleborzongsz egy frissítő szellő érintésébe. Vagy amikor megérzed egy kedvenc gyerekkori ételed ismerős ízét, vagy akár csak az illatát. Amikor egy ölelésben vagy egy mély beszélgetésben egy kicsit elfeledkezel a világot feszítő dolgairól. Vagy ahogy Radnóti Miklós mondaná az egyik számomra kedves versében, nézd a világ apró rebbenéseit. Ezek a felcsillanó pillanatok sokszor egészen rövidek, és akár egészen hétköznapiak lehetnek, mégis különlegesek, mert valahogy máshogy vagyunk jelen a jelen pillanatban. És ilyenkor a testünk is biztonságban érzi magát. Kitágul az érzékelésünk, és a világ egy pillanatra kevésbé tűnik fenyegetőnek, vagy akár szűkösnek. És nem a világ változik ilyenkor meg, hanem a mi jelenlétünk. És gyakran ilyenkor történik meg az is, hogy egy régóta hordozott kérdésre, vagy akár helyzetre egyszer csak más szemmel tudunk ránézni. Ahogy kicsit oldódik bennünk a feszültség, úgy vagyunk képesek megnyílni, elmozdulni valami új felé. Ezeket a pillanatokat nem hiszem, hogy ki lehetne kényszeríteni, de teret lehet nekik adni.
Sokat segíthet, amikor időt hagysz magadnak kiszakadni a megszokott környezetedből. Amikor hallgatsz egy zenét, ami valamiért megérint téged, vagy kimész a természetbe, elkezdesz rajzolni, táncolni, vagy egyszerűen csak leülsz egy bögretal mellé úgy, hogy most nem kell semmit megoldanod, vagy megtervezned fejben. Én különösen szeretem azokat a mozgásformákat, amik nem a teljesítményről szólnak, hanem inkább a megélt pillanatról. A meditatív vagy szabadtáncos mozgások például ebben nagyon sokat segíthetnek, ahogy abban is, hogy újra tudunk kapcsolódni az érzéseinkhez, és őszintén a testünkön keresztül hagyjuk is kifejeződni ezeket az érzéseket. Ha van kedved, arra bátorítalak, hogy a következő napokban élesítsd a figyelmed ezekre a felcsillanó pillanatokra. Nem az a cél, hogy mindenképp erőltesd az öröm megélését, inkább csak az, hogy kísérletezz, vagy teret annak a tapasztalatnak, hogy a könnyedségnek nem kell megvárni a majdhákat. És ki tudja, lehet, hogy éppen ezek az apró örömteli pillanatok segítenek át bennünket a sűrű sötét erdőn. Úgy hiszem, nem akkor élünk igazán, amikor végre minden rendben van, hanem amikor a belső rendetlenségünk közepén is képesek vagyunk megnyílni azok felé, a pillanatok felé, amik finoman emlékeztetnek rá bennünket, hogy az élet a nehézségekkel együtt is lehet szép. Köszönöm, hogy velem tartottál. Remélem viszel magaddal egy gondolatot, egy kérdés vagy egy belső képet, ami elkísér a következő napokban téged. Ha jól esett ez a közös befelé figyelés, várlak szeretettel a következő adásban is.